Felszabadulásához kifejező eszközei saját, a változások mellett azóta is megőrzött hangvétele megtalálásához azonban szüksége volt a kortárs egyetemes művészeti inspirációira is. Pályatársaitól eltérő módon azonban az akkoriban leginkább aktuális irányzatok, így például a késői pop art, a minimal art, a festészet utáni abstrakció, az új geometrikus és konceptuális törekvések nem igazán érintették meg. Érezni a laza, de lendületes ecsetvonásokon, a friss erővel felrakott színfoltokon, a könnyedén görbülő kontúrvonalakon. És látszik, hogy mindezt őszintén és görcsök nélkül teszi, hogy nem akar mindenáron képeibe súlyos, megfejtendő titkokat, transzcendens utalásokat szuszakolni. Némileg paradox módon ezért képei minden burjánzás, a horror vákui hajtotta apró elemekből álló motivusszövedék ellenére tulajdonképpen tiszták, átlátszóak. Olyanok, akár egy feszített tükrű medence hűs csobbanásra csábító vize. És ha már egyszer beleugrottunk ide, dús, izgalmas, nyüzsgő világot találunk. Helyeket, emberekkel teli tereket, provanszi kocsmaasztalokat, kerteket és falakat. És mindenek előtt időkapszulákat, sűrített pillanatokat. Olyan, mindannyiunk életében jelenlevő emlékpontokat, melyek akár hosszú évek múlva is fontosak lehetnek számunkra. Olyanokat, melyek a szakadatlanul pergő idő folyásában is fennmaradásra várnak. Melyek, Fülep Lajost parafrazeálva, a lélek és a világ dialógusának rögzített eredményei. Valami végső, megmaradni akaró, az élet az elmúlás sodra ellen harcoló sűrítmények. Rövidebben ez a művészet. Ez a művészet jelen esetben izgalmas invenciókkal párosítva. Ilyen például Végh András szerelme a Mediterráneum, mint kultúra és életvitel iránt. Mindebből a művész egy alapvetően racionális, az élet mindennapi csodáit, eseményeit derűs méltósággal párosító tartásra tesz szert, magának és művészetének egyaránt. Az inkább a tragikus felhangokra érzékeny magyar művészetben szokatlan joie de vivre, azaz életöröm kifejezőjeként. A másik lábával persze Tolnai szülőföldjén, a Józsefvárosban, Balzac utcai műtermének talajánál. És az egész provanszi, ligúriai mámort, s a kopottasabb közép-európai párját egyaránt belengi az alkotóra oly jellemző, fanyarkás és groteszk hangütés. Esendő figurák ágálnak a képek színpadán, s végezzék bár mindennapi dolgaikat, vagy ünnepeljenek, mulassanak. Egyformán keserédes a félmosoly, melyet nézőjükből kiváltanak. A művész felmutat, de nem ítélkezik. Alapvetően együtt érezt eredményeivel. Ez az alapállás, és ez a csapongó firkálással párosuló megbocsátó irónia egyébként nem társtalan a magyar művészetben. A technikai vagy stiláris perfekció díjazó néző minimum, hogy bizalmatlanul méregeti a pálcéta figurákat, a nehezen beazonosítható környezetet, egyáltalán a hányavetének tűnő kidolgozást. Pedig csak egy nagyon kicsit kell nyitottabbnak és türelmesebbnek lennünk, és rögtön konstatálhatjuk az övr egyik legfontosabb kulcsszavát, a hitelességet. Azt, hogy a művész senkit sem akar becsapni. Alapvetően mégiscsak a pálya csúcsára jutott, és a régi normákkal, korlátozásokkal már mit sem törődő művész eruptív örömódáiról beszélhetünk. Kifordítva most Hamvas Béla szavait, a kései művek melankóliája helyett a kései művek felszabadult és láncok nélküli harsányságáról.